Sziasztok, szeretettel köszöntelek megint benneteket. Hoztam nektek egy érdekes receptet, egy szíves töltött káposztát. Mint a címében is benne van, szívvel fogunk dolgozni, konkrétan most csirke szívvel. Én ezzel a recepttel, ezzel az étellel egy vendégségbe találkoztam össze, már nem most volt, megkóstoltam és nekem nagyon ízlett, úgy gondoltam, hogy megmutatom nektek is. A szívet azért nem tettem még ki, hogyha valakit irritál az ilyesmi, vagy nem szereti, kóstolta, már neki nem ízlik a szív önmagában, akkor nem szeretném irritálni, akkor most kapcsoljon el, jó, mert akkor nem neki szól ez a videó. Mi pedig folytatjuk. Vettem káposztát, ez most új káposzta, ez olyan 1 kg 30 dekányi volt nekem, és akkor tettem fel vizet forni, mert ezt meg fogom abárolni. Az első lépés, hogy a torzsáját kivágom, hát én ezt általában ilyen kisebb, stabilabb késsel szoktam, nem is kell nagyon mélyre menni. Így körbe kanyarítom, még itt a torzsá részéből egy picit még kivágok, és tulajdonképpen mehetne is a vízbe, hogyha abban lenne már só, és akkor most teszek egy ilyen púpos evőkanál só, és mindenféleképpen az új káposzták esetében ecet, hát egy kevés. Úgy körülbelül ennyi. Fél deci lehetett kb. Ez segít abban, hogy ne szétfelé menjen a káposztánk, hanem rugalmasabbá váljon minél hamarabb, és már engedem is vele a káposztát. Az új káposztánál roppant észnél kell lenni, mert nagyon hamar megabárolódik. Tehát nem az a lényeg, hogy megfőzzük, csak hogy könnyen hajlítható legyen. Tehát mondhatni, hogy ez a levél, amit már így össze tudunk fogni, az már jó. És hideg vízre szoktam kiszedni, hogy megállítsam ezt a fővési folyamatot, mert olyan kis gyenge ez a levél, hogy képes még tovább főni, hogyha sokat rakok egymásra. Új káposztának szinte az utolsó leveléig használható levelei vannak, úgyhogy betölthető szinte az összes levél. És ennyi. Addig csináljuk, amíg az összes levelet le nem szedjük róla. Hát látjátok, ha már így meg van hajolva, akkor az már jó, vehetjük is ki. Úgyhogy ez nagyon hamar készen van. Akkor most már csak mi vagyunk, akik szeretik a csirkeszívet, egyébként kacsaszívből is lehet készíteni. Én, amit ettem, az abból készült, de teljesen mindegy. Na, amint látjátok, én ezt már megpucoltam ezeket a szíveket, és én ezt úgy szoktam csinálni, de mutatom, kettőt kihagytam, több léről is áztattam, meg jól összesurmákoltam így a kezemmel, hogy ha kis vérdarabka lenne benne, akkor az nem maradjon már. És akkor úgy szoktam megtisztítani, hogy ezt a kis kövérkét nem szoktam levenni, csak itt az elejéről ezt a kis mócsingot levágom, és mindenképpen ketté vágom, hogy ki tudjam belőle mosni ezt a kis maradék vérrészt. Ezt mindenképpen ketté vágva szoktam alkalmazni. Jó? Van, amelyiken kis hártya van, akkor azt leszedjük, de mindenképpen ketté vágva. És akkor ezt jól megmosom, és akkor úgy fogok tudni vele dolgozni tovább. Ezt majd le fogom darálni. Most már leöntöttem róla a vizet. Amit el szeretnék mondani, 1 kiló volt nekem ez a csirkeszív. Mire megtisztítottam, 25 dekát veszített a súlyából, ugye a csüllöngők, ahogy leestek. De ez nem annyira zsíros a töltött káposztának, meg kell, hogy egy kis zsíros része is legyen, mert úgy finom. Legalább olyan 25-30%-os zsírtartalmú húst szoktunk hozzá felhasználni, mert úgy finom a káposzta. És ezt úgy tudjuk megigazítani, hogy pótoljuk egy kis füstölt szalon, de ha nem ezzel, akkor mint például régen, hogy a tyúk melléből is töltöttek káposztát, az ugye nagyon száraz volt, és akkor a tyúknak a testhájából daráltak még hozzá, ha az nem volt elég, akkor még jött hozzá szalonna, vagy ha éppen füstöletlen szalonna volt otthon, amit például kiszoktunk sütni tepertőnek, azt is lehet hozzá darálni, teljesen mindegy, csak hogy a zsírtartalma meglegyen. És azért inkább így a darabos, darálós dolgot érdemes hozzá használni, és nem simán csak zsírt beletenni, hogy zsírosabb legyen, mert az nagyon hamar kifolyna belőle főzés során, és akkor csak a levébe jelentkezne a zsíradék leginkább. Ez meg folyamatosan fogja kiengedni a zsíradékot, és akkor jó lesz a zsírtartalma a húsunknak. Na, akkor megyek darálni. Még viszem a darálóba ledarálni hozzá ezt a két paprikát is, mert ez nagyon jó ízt fog neki adni. Tulajdonképpen a fokhagymát és a vörös hagymát is ledarálhatnám vele együtt, csak én jobban szeretem, hogyha sokkal kisebb darabra van pépesítve a hagyma és a fokhagyma, hogy mindenhová kerüljön. Úgyhogy ezt a két dolgot a kisgépemmel fogom majd elintézni, tehát ez különösképpen, de a fokhagymát is beletehetem, vagy reszelhetem is, teljesen mindegy, csak azt szeretném, hogy az kis pici apróra lenne reszelve, vagy pépesítve, hogy mindenhol legyen. Nem feltétlenül szoktam mindenféle
esetben a töltött káposztába megdinsztelni a hagymát, de aki úgy szokta, nyugodtan megdinsztelhet egy kis zsíradékba. Én nem fogom most megdinsztelni, mert nem minden esetben szoktam ezt így csinálni, mert így is finom. Na majd kiválasztjátok, ami nektek tetszik. Szóval akkor ebben most már benne van a 75 deka szív, 25 deka füstölt szalonna, meg 2 paprika. Elég sok levet engedett nekem a paprika, hogy daráltam, de nem baj, mert én amúgy szoktam egy kis vizet tenni összekavaráskor, amikor a fűszerek rajta vannak a masszán, hogy egyenletesebben lehessen elkeverni, úgyhogy ez nekünk nem probléma. A rizst megmostam, ez egy 1/2 kiló rizs. Igen, jó hallottátok, 1/2 kiló, mert mifelénk szokás több rizssel készíteni a káposztát, de ha ti úgy gondoljátok, akkor lehet ez kevesebb, jó? Én úgy mutatom, ahogy én szoktam csinálni. 1/2 fej hagyma, meg olyan 5 gereszt fokhagyma lesz még benne. Kétszerre raktam bele a gépbe, a hagymát is, teszem hozzá a fokhagymát is. Egy kis paprika krém, egy evőkanállal teszek bele. Jó. Hát ha van érdemes beletenni, ha nincs, akkor nem lesz benne. Attól még lehet finom. És akkor alap, hogy piros paprika. Hát olyan 2 lapos evőkanállal teszek. Fekete borsból 2 kávéskanállal, nem laposan tettem, de ezt majd ízlés szerint is, és egy lapos evőkanálnak megfelelő só megy bele egyenlőre. És ezt most én összekavarom. Aki szokott ételízesítőt használni, nyugodtan tehet bele, akkor egy kicsit kevesebb sót, mert az szerintem sós, nyugodtan lehet beletenni, hát vannak már olyan jó fajták. Összekavartam, még egy nagyon picike sót tettem bele, de azt majd ti is ízlés szerint, de tényleg csak egy olyan kis teáskanálnyi volt még laposan, amit hozzátettem. Ezt a vastagereket leszoktuk vágni, ezt a kis végét, ezt a kis apró káposztát ide vágom, amit már nem fogok betölteni. Ez lesz alul. Aki szereti, savanyú káposztát is tehet alulra, ha van otthon. Jó, nyugodtan. Mifelénk inkább az édes káposztába szoktunk tölteni, télen azért előfordul, hogy savanyú káposztába is, meg főleg aki kifejezetten szereti. Meg még ezeket a kis levágott ereket is bele szoktam vágni a zajába. Na az a lényeg, hogy először én ezt az összes leszoktam erezni, és akkor megmarad nekem ez a kis levágott rész, és akkor egyből belevágom a zajába, és akkor csak utána szoktam elkezdeni tölteni, és akkor rakosgatom belefelé az edénybe. Ha ki vannak erezve, tehát le vannak erezve, akkor töltünk. Én most nem olyan nagyon pici káposztát fogok tölteni, mint amilyet szoktam, mert a levelek úgy adják magukat. És akkor felén van ez a vastagabb ér rész, ahol ketté választottam, így felhajtom, mint egy háromszöget, és csak tekerem körbe, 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 a végén a felesleget bedugom. És akkor készen van a káposztánk, jó? Be vannak töltve a káposzták, öntök rá vizet. Jó, ennyi. Hát, hogy éppen szinte lepje, egyelőre csak vizet. Egy nagyon pici borsot teszek még bele a vizébe. Nem sokat, csak így a kis mokkáskanálnak a hegyére veszek, de nem is szórom rá az egészet. Meg egy kis picike sót is teszek. Hát ugye egy mokkáskanálnyi lehet ez, de nem többet. Csak hogy ne vegye ki az erejét a víz, már hogy az ízét. Teszek rá egy fedőt, hogy ne zilláljon itt nekem össze-vissza, ha elkezd forni a víz, maga a káposzta, ne bomoljon ki meg egyáltalán, és ha ez felfor, akkor öntünk rá paradicsomlét, konkrétan paradicsompasztát, egy 1/2 literest fogok ráönteni, de azt majd mutatjuk, és ezt most én lefedem. Míg fel nem for, maximális hőmérsékleten hagyom, forrásig. Nekem a maximum az 9-es, utána mutatom a többit. Akkor most már felfort a vízünk, pillanatra leveszem ezt a fedőt, és mehet rá szabolcsias módon a paradicsompüré. Ez paradicsompaszta, de ez tulajdonképpen sűrített paradicsom is lehet, de lehetne paradicsomlé is simán, üveges, házi, mondjuk 1/2 liternyi. Ez most jó paradicsomos lesz.
És mivel, hogy most nekem elég bőven van rajta paradicsom, ezért a savasságát kompenzálva egy ennyi kis, hát egy lapos evőkanálnyi cukrot rászórok. Ettől nem lesz édes, csak nem lesz savanykás a paradicsomlétől. Jó? És szépen visszalefedem. Most már együttesen is forr. Ezt is ráteszem. És akkor most már leveszem tartalékra. Hát jelen esetben én most 4-esre fogom venni. 9-esen volt eddig, most már 4-esen. Szépen óvatosan, néha így megrázogatom, 6 följön. Készen vagyunk. Nekem már állt egy picit a gőzben. Amikor mutattam, hogy a paradicsom pürével együtt, amikor ráöntöttem, újra felforrt az egész, attól számítva egy 35-40 perc, attól függően, hogy mennyire szeretitek megfőve a rizst, annyit főztem. Teszek rá egy kis tejfölt, mert én nagyon szeretem tejföllel, mondjuk nálunk mindenki, de ez csak választható. Ami nagyon fontos, amit szeretnék elmondani, hogy ha valaki esetleg nem tudná, hogy ez nem darált húsból készült, abszolút eszébe se jutna megkérdezni, hogy ez valami másból van, mert tökre olyan íze van. Nagyon finom, nagyon jól érződik rajta a füstölt, ezt onnan tudom, hogy egyet már megkóstoltam, hogy készen van-e. És azért egyet itt megboncolgatok nektek, na várjatok, hogy lássátok, nem tudom mennyire látszik, hogy így néz ki. Amint mondtam nektek, úr, de jó illata van, amint mondtam nektek, lehet kevesebb rizssel is készíteni. Nálunk a múltkor egy kicsit kevesebb rizst tettem bele, mondjuk jóval kevesebbet. Hát csak nézett rám a család, hogy mi van, mert ehhez vagyunk szokva. Viszont akinél meg az van megszokásba, hogy több hússal készíti kevesebb rizssel, az meg lehet, hogy erre nézegetne, hogy mi van. Úgyhogy mindenki családjának az ízlésére készítse rizs szempontjából, de ajánlom nektek akár így önállóan csak szívből készülve, vagy akár hússal keverve, nagyon finom. Úgyhogy ajánlom mindenkinek, hogy készítse el, ha van hozzá kedve. Puszilok most is mindenkit nagy-nagy szeretettel. Sziasztok! Nagyon finom lett.